Ez a Nyíregyházi Televízió híradója 2023. június 28-án este 7 órától. Kezdünk! Bölcsőde. 29 kisgyermek ellátását biztosítja az új épület. Nyári diákmunka. 360 hely áll rendelkezésre. Beruházás. Felújítják az északi temető Korányi úti bejáratát. Híradó a Nyíregyházi Televízióban. Jó estét kívánok! Hozzásegítik a kisgyermekes szülőket a munka világába való visszatéréshez a Nyíregyházi Önkormányzat és az állam által támogatott bölcsődefejlesztési projektek. Kedden átadták Salamonbokorban a Gyöngyszem családi bölcsőde hálózat új épületét, mely a modernkor igényeihez igazodva biztonságos, tágas, barátságos környezetet teremt a kicsik számára, ahol a szülők is nyugodtan hagyják gyermekeiket napközben. Nyíregyházán 13 évvel ezelőtt a munkanélküliség 12% volt, mára ez a szám csak 3-3,5%, és szükség van az új bölcsődei férőhelyekre. 29 férőhelyes az új családi bölcsőde, mely már május 18-tól fogadja a gyermekeket. A Szivárványtenger Nonprofit Kft. Komoly tapasztalattal rendelkezik a hasonló intézmények üzemeltetésében, kisgyermeknevelés és gondozás területén. A projekt a Bölcsődei Férőhelyek Kialakítása című pályázatból jött létre. Az előkészületek 2022. januárjában befejeződtek, februárban elkezdődtek a kivitelezési munkálatok. Ez egy nagyon korszerű, a mai gyerekek ellátására alkalmas épület lett, és négy csoporttal működünk, 2 8-fős és 2 7-fős csoportban látjuk el a gyerekeket. Ez egy új fajta szolgáltatásnak mondható, ahol kislétszámúak a csoportjaink, és rugalmas ellátás a szülők igényei szerint dolgozunk, és szeretettel, kedvességgel második otthonukként járhatnak hozzánk a gyermekek. A Salamonbokori új bölcsőde mellett még számos hasonló projekt és beruházás történt Nyíregyházán, mely az Európai Unió és a magyar állam támogatásával valósult meg. A kormány kiemelt figyelmet fordít a családok támogatására. Büszke vagyok arra, hogy választókerületembe 11 bölcsőde épül, vannak, amelyeket már átadtuk, és ez javítja a munkanélküliségi mutatókat, mert ha egy anya vissza akar menni dolgozni, akkor tudja, hogy a gyereke itt biztos kezekben van. Egyébként Nyíregyházán és környékén a munkanélküliségi mutatók nagyon pozitívak, mintegy 3-3,5%-os itt a munkanélküliség, és ez azt jelenti, hogy amikor 2010-ben országgyűlési képviselő lettem, akkor ez 12% volt, tehát nagyon sokat sikerült előrelépni. És valójában a gyerekek, ha megszületnek a gyerekek, szinte ez közhelyszerű, hogy ha van gyerek, van jövő, ha nincs gyerek, nincs jövő, hogy a gyerekek adják a jövőnket, a megmaradásunkat. Az alapellátás mellett a fejlesztő foglalkozásokhoz szükséges infrastruktúra és eszközök is rendelkezésre állnak az új épületben. Ez a jövő, és hát valóban a munkahelyek több szempontból érvényesülnek, itt is lett most 4 új munkahely, ugye? De hát azoknak a szülőknek, akik már most egy másik programom is volt ma, a munkásszállót adtuk át, tehát jönnek majd a beruházások, már itt vannak, de fog jönni több is, és hát oda bizony kell a lakhatás, úgyhogy ez egy jó nap, meg kellenek a bölcsődei, óvodai helyek, meg ilyen körülmények. Nyíregyházán több bölcsődefejlesztési program fut. A Honvéd utcai intézmény 3 csoporttal bővül. Nyíregyháza nyírszőlős település részén egy csoportos bölcsőde épül. Férőhelyszám bővítés történik Oroson, a Mustármag református bölcsődében, illetve a Zöld Kuckó bölcsődében. 2 turnusban dolgozhatnak idén-nyáron a diákok Nyíregyházán. Júliusban 250, augusztusban 110 fő állhat munkába 15 munkanapra. A programban 16 és 25 év közötti nappali tagozaton tanuló diák vehet részt, akik szolgáltatást kérőként kérték nyilvántartásba vételüket, és foglalkoztatásra irányuló vagy vállalkozási jogviszonnyal nem rendelkeznek. A Gazdasági Minisztérium június 15-én tett közzé egy felhívást, melyben a diákmunkával kapcsolatos terveit rögzítette.
Nyíregyházán a júliusi, illetve augusztusi diákmunkára összesen 360 hely áll rendelkezésre. Ehhez 47,5 millió forint forrást biztosítottak. Úgy döntöttünk a kollégákkal, hogy a 360 főt azt megbontjuk júliusban, majd 250 és augusztusban 110 fiatal dolgozni vágyó iskolást tudunk alkalmazni. Ugye a kritériumai ennek a következők, tehát mindenféleképpen aktív nappali hallgatói viszonnyal kell rendelkezni 16 és 25 év között, és hogyha ez teljesül, tehát nincs senkinek vállalkozása, nincs senki foglalkoztatva, akkor a kormányhivatal megfelelő szervénél be kell jelentkezni, de szerintem akik már korábban dolgoztak nyári munkán az önkormányzatnál vagy önkormányzati intézményekben, azok tudják, hogy ott kell jelentkezni, és be kell ide jönni a polgármesteri hivatalba, ahol a humánpolitikai osztályon kell még egy lapot kitölteni, ezzel van meg a regisztrációjuk. A fiatalok 15 napot naponta 6 órát dolgozhatnak. Az első turnus július 10-én indul, egészen a hónap végéig fog tartani. Az augusztusi turnus 1-től 21-ig fog tartani. A 15 munkanapért munkaidőben több mint bruttó 124 ezer forint munkabért kapnak a diákok. Most is több olyan intézmény jelentkezett itt az önkormányzatnál, aki az önkormányzat fenntartásában van, akik szívesen fogadnak nyári munkán gyerekeket. Ilyenek a kulturális intézmények között a Váci Mely Kulturális Központ, a Könyvtár, a Jósandás Múzeumnak a tagintézményei, mert ugye a Jósandás Múzeumhoz felújításra vár, de a 4 jégtáj szerinti óvoda is várja az érdeklődőket. A Közinbe is lehet menni dolgozni, és hát ide a polgármesteri hivatalban is. Ebben az évben a görög katolikus parókia és a katolikus egyház is csatlakozott ehhez a lehetőséghez, úgyhogy még oda is lehet menni, aki esetlegesen szeretne dolgozni. A program regisztrációs időpontja pénteken jár le, az adatok feldolgozása jövő héten indul. Felújítják a nyíregyházi északi temető Korányi úti bejáratát. Hétfőn, azaz július 3-án kezdődik a munka, és várhatóan augusztus közepére elkészül a kiszélesített kapu korszerű be- és kiléptető rendszerrel. Ez idő alatt csak a Pazonyi úti bejáraton lehet behajtani. A beruházás értéke 16 millió forint, melyet a nyíregyházi önkormányzat finanszíroz. A nyíregyházi északi temetőben ma már az új sírkert részben zajlanak jellemző módon a temetések. Ennek megközelítése a Korányi útról célszerű, viszont az ottani bejárat nem tudja fogadni a nagy gépkocsi és gyalogos forgalmat. A Spányrányból érkező gyalogos forgalom ráterelődik közvetlenül a ki- és behajtó gépjárműves forgalomra. Nyíregyháza megyei város önkormányzata által biztosított fejlesztési forrásból a mögöttem látható Korányi úti bejárat kibővítése megtörténik, ezáltal a balesetveszélyes gócpont megszűnésre kerül, elkülönítésre kerül a gyalogos, illetve a gépjárműves forgalom, a kibelépő sáv, a kerítés nyomvonala áthelyezésre kerül, illetve csapadékvíz elvezetést oldjuk meg a bejáratnál, illetve egy korszerű beléptető rendszer kerül kialakításra. Körülbelül 2 méterrel bővül a kapu fesztávja, így 2x2,85 cm-es gépjárműsávot, illetve egy 1,5 méteres gyalogos sávot alakítanak ki. A forgalom megzavarása nélkül végeztek már előkészítő munkát, de az igazi átalakítás hétfőn indul. A munkálatok 2023. július 3-án kezdődnek meg. Ez idáig azokat a munkálatokat kezdtük meg, ami a lezárást vagy a forgalmat nem akadályozza, a kerítés nyomvonalát helyeztük át, az oldalsó nyomvonalát. 2023. július 3-ától azonban a Korányi úti bejárat mind a gyalogos, mind a gépjármű forgalom elől teljes mértékben lezárásra kerül. Várhatólag a munkálatok az időjárás függvényében augusztus közepéig. Ezen időszak, a munkálatok végrehajtása időszakában gépjárművel kizárólag csak a Pazonyi teherportán lehet a sírkert területére belépni, gyalogosan a Pazonyi bejáratnál, főbejáratnál, illetve a főbejárat melletti Korányi kiskapun lehet a sírkertet megközelíteni.
A Szabolcs-Szentmár-Bereg megyei temetkezési Kft., mint az északi temető üzemeltetője, elsősorban a balesetveszélyes helyzetek kizárására törekszik, és kéri a látogatók türelmét, megértését. A gyalogos és gépjármű forgalom elkülönítése megoldható lesz a bejárat kiszélesítésével. A korszerű beléptető rendszer mellett sor kerül a közművek áthelyezésére is. A nyírvévé figyelmeztető táblákat helyez majd ki az említett útszakaszon. A kapu bővítéssel közel egy időben újabb urnafalat is építenek az északi temetőben. Az e-ingatlan nyilvántartás elnevezésű kiemelt projekt keretében szervezett tájékoztatót Nyíregyházán a miniszterelnökség szakmai háttérintézménye a Lechner Tudásközpont. Mindjárt jönnek a részletek, de előtte nézzük a nap további híreit. Kedd délután a Család utcán egy kerékpáros rosszul lett és felborult. Járókelők értesítették a mentőket, akik a helyszíni ellátást követően kórházba szállították a nyugdíjas kerékpárost. A Gomba utcán egy kanyarodó és egy egyenesen haladó jármű ütközött. A balesetben nem sérült meg senki, a felelősség tisztázása érdekében a hatóság segítségét kérték, jelentős az anyagi kár. Szerda délelőtt 5 jármű karambolozott a Szent István utcán. Forgalmi okokból lassított az elől haladó személygépkocsi, hátulról egy kis busz nagy sebességgel tolta össze az előtte álló járműveket. Több milliós az anyagi kár, személyi sérülés nem történt. Az István utca Bújtos utcától Szegfű utcáig tartó szakaszát felmarták. Közmű fedlapok és csapadék elvezető rácsok szintbe helyezésén dolgoznak a szakemberek forgalomkorlátozás mellett. Az e-ingatlan nyilvántartás elnevezésű kiemelt projekt keretében szervezett tájékoztatót Nyíregyházán a miniszterelnökség szakmai háttérintézménye a Lechner Tudásközpont. A regisztrált résztvevők szakmai előadásokon tájékozódhattak a jövő év elején bevezetni tervezett elektronikus ingatlan nyilvántartási rendszer működéséről és használatáról. A Földmérési és Távérzékelési Intézet beolvadásával jött létre a Lechner Tudásközpont, melynek feladata az ingatlan nyilvántartás üzemeltetése is. A miniszterelnökség szakmai háttérintézménye egyebek mellett foglalkozik az országos téradat nyilvántartások kezelésével, elemzésével, azok szolgáltatásával mind a közigazgatás, mind az agrárium és a lakossági felhasználók számára egyaránt. Az elektronikus építésügy, az e-közműfejlesztés és a hozzájuk kapcsolódó szakértői támogatás is e körbe tartozik. A Tudásközpont az informatikai infrastruktúra üzemeltetésével támogatja a kormányhivatalok építésügyi hatósági feladatainak ellátását. Kedden az e-ingatlan volt a szakmai fórum témája a Váci Mihály Kulturális Központban. Jövő év 24. február 1-én lép életbe az elektronikus nyilvántartás. Érinti a lakosságot, állampolgárokat, de leginkább erre a rendezvényre a rendszer tényleges használóit vártuk és várjuk országos szinten is, ügyvédeket, közjegyzőket, végrehajtókat, bankokat, a NAV-nak a munkatársait, illetve természetesen a kormányhivatali, földhivatali munkatársakat, akik ezzel a rendszerrel találkozni fognak és használják. Az új ingatlan nyilvántartási rendszer teljesen korszerű új elemeket tartalmaz. A régi már nem szolgálja ki az igényeket, olyan sok technológiai fejlesztést vezettek be, többek között az online felületet, és a régi nyilvántartás már nem érhető el így módon. Online indítható kell webes felületről elektronikusan az eljárások, földhivatali ügyintézések, tulajdonképpen a sorban állást tudjuk megkönnyíteni ezáltal, illetve hát gyakorlatilag kiköszöbölni. Időt nyerünk, és egy csomó olyan újdonságot fog tartalmazni, ami remélhetőleg a lakosság számára is egy biztonságos adatbiztonságot adó és teljesen friss állapotú. A civil embereknek nincs dolguk az átállással, az ügyintézők átmigrálják a régi adatokat. Elektronikusan folyik majd
majd az ügyintézés, így gyorsabb és kényelmesebb lesz a munka. Több érdeklődő kimaradt a tájékoztatóval a regisztráció során, egyszerűen a terem befogadó képessége szabott határt a jelenlévőknek. Az ügyvédi kamara például oktatásokat szervez, speciális képzés lesz, hiszen a rendszer készségszintű használatát kell elsajátítaniuk. Hasonló a helyzet a bankok, illetve a különböző kamarák tagjaival, munkatársaival kapcsolatban, sőt felhasználói segédleteket is biztosítanak a rendszer használat elsajátításához. 9. alkalommal rendezik meg Nyíregyháza belvárosában a Hübner Strand Röplabda Fesztivált. Az amatőr pénzdíjas torna kapcsán számos kiegészítő program is várja a Kossuth térre kilátogatókat, vasárnap pedig válogatott mérkőzést is rendeznek. Már készül a pálya a Kossuth téren, csütörtökön este pedig más strandröplabda mérkőzéseket rendeznek a homokon. 9. alkalommal rendezik meg az eseményt, melyre az ország különböző pontjairól érkeznek nevezések. A Hübner Beach Volleyball in the City pénzdíjas torna igazi nyárindító program, 4 nap alatt több mint 150 mérkőzést rendeznek. Az amatőr versenysorozat legjobb 3 csapata között 600 ezer forintot osztanak szét. Szórakoznak azok, akik eljönnek és játszanak. Szórakoznak azok, akik feljönnek a belvárosba és élvezik a jó időt, és jelentem, hogy az utolsó meteorológiai jelentések szerint talán vasárnapra várható bármi csapadék, de az sem jelentős. Úgyhogy a jó idő az adott, a homok az itt van, a látvány az fantasztikus lesz, úgyhogy mindenki jöjjön fel a belvárosba, nézzék az eseményt, és minél többen próbáljanak meg részesei lenni a nyár legmelegebb, legboldogabb és legnagyszerűbb sporteseményének. Június 29-én délután hagyományosan a Hübner HKFT Városháza összecsapással indul a verseny. Napközben a nevező csapatok játszanak, este pedig gálamérkőzéseket rendeznek. Megmérkőznek a város sportolói, cégei és a Hübner partnerei. A vasárnap a családoké, mivel idén első alkalommal külön versenyt hirdetnek a családoknak is. Aznap délelőtt bárki kipróbálhatja a pályát, baráti társaságok röplabdázhatnak. A cég életében is fontos a Strandröplabda Fesztivál. Ja, daran hat sich nichts geändert, also in 2012, wir sind hier wirklich gut unterstützt worden. Akik ismerik a céget, azok tudják, hogy az első Strandröplabda Fesztivál 2012-es kezdése óta nagyot nőtt a cégünk. Ez természetesen számunkra fontos, de szeretnénk, hogy a város lakók is érezzék azt a fajta szociális támogatást, amit nyújtunk, mondta Ingo Hert, a Hübner HKFT ügyvezető igazgatója. Vasárnap délután a profik is pályára lépnek, mivel magyar és román válogatott röplabdások játszanak majd egymás ellen gálamérkőzéseket. A magyar színeket Pap Mátyás, Frányó Csanád, Bogáncs Bálint és Udvarhelyi Márton képviselik. Híradónk végén nézzük főbb híreinket. Még egyszer, röviden. Hozzásegítik a kisgyermekes szülőket a munka világába való visszatéréshez a nyíregyházi önkormányzat és az állam által támogatott bölcsődefejlesztési projektek. Kedden átadták Salamonbokorban a Gyöngycem családi bölcsőde hálózat új épületét, mely a modern kor igényeihez igazodva biztonságos, tágas, barátságos környezetet teremt a kicsik számára, ahol a szülők is nyugodtan hagyják gyermekeiket napközben. Nyíregyházán 13 évvel ezelőtt a munkanélküliség 12% volt, mára ez a szám már csak 3-3,5%, így szükség van az új bölcsődei férőhelyekre. 2 turnusban dolgozhatnak idén nyáron a diákok Nyíregyházán. Júliusban 250, augusztusban 110 fő állhat munkába 15 munkanapra. A programban 16 és 25 év közötti nappali tagozaton tanuló diákok vehetnek részt, akik szolgáltatást kérőként kérték nyilvántartásba vételüket, és foglalkoztatásra irányuló vagy vállalkozási jogviszonnyal nem rendelkeznek. Felújítják a nyíregyházi északi temető Korányi úti bejáratát. Hétfőn, azaz július 3-án kezdődik a munka, és várhatóan augusztus közepére elkészül a kiszélesített kapu korszerű be- és kiléptető rendszerrel. Ez idő alatt csak a Pazonyi úti bejáraton lehet behajtani. A beruházás értéke 16 millió forint, melyet a nyíregyházi önkormányzat finanszíroz. A Nyíregyházi Televízió híradóját látták. Munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket, további kellemes estét kívánok, viszontlátásra!